Az időjárás ugyan ezen a hétvégén nem kedvezett a szabadtéri programoknak, azért jó páran kipróbálták a Radó matiné nyújtotta lehetőségeket. Három belvárosi vendéglátóipari egység döntött úgy, hogy megpróbál egy kicsit életet vinni a Radó-szigetre. Már évek óta szemezgettünk, kacsingattunk itt a Radó-szigettel, hogy valamilyen hop-up jellegű vendéglátást megvalósítsunk. Ez igazából most meg is történt. Ugye már régebb óta egyeztetünk a várossal, hogy mit szólnának egy ilyen kezdeményezéshez. Óriási köszönet is érte, hogy ezt így támogatták és lehetőséget nyújtottak arra, hogy ez itt megvalósuljon. Aztán utána ugye a Limával, illetve a Super Pasten Morral összeálltunk, és így hárman megvalósítottuk magát ezt az elképzelést. Itt vagyunk kint a szigeten, minden egyelőre csak péntek-szombat-vasárnap nyitvatartással. A jövőben szeretnénk egyébként jövőre, hogyha ez így szuper és remekül sikerül folytatni ezt a hagyományt, ezt a tradíciót, hogy itt legyünk a Radó matinéval, és különböző helyi együtteseket lehozni ide, hogy még szélesebb spektrumban tudjunk embereket megszólaltatni itt, illetve kedveskedni a közönségnek. Sajátos hangulat, sajátos jellegű vendéglátás, úgy tűnik a győriek vevők erre a fajta újdonságra, legalábbis ezt mondta híradónknak a szakember. Eddig ez a harmadik hétvége, amit itt vagyunk, és az eddigi hétvégeket tekintve ugye folyamatosan ez a csodálatos borús időjárás volt. Ennek ellenére viszont nagyon sokan látogattak el hozzánk, volt, aki esernyővel jött le, mert azt mondta, hogy szuper és lejön. Akik itt vannak, azok mindenki azt mondja, hogy nagyon jó, hogy itt vagyunk, szeretnek a természet közelben lenni. Azért maga a Radó-szigetnek van szerintem egy olyan különleges atmoszférája, ez benn van a belváros szívében, egy csodálatos környezet. Ugye eddig csak ilyen kifejezett nagy eseményeknél mozdult meg a Radó-sziget, illetve ugye a túloldalon itt van egy étterem, és ők is lázasan dolgoznak azért, hogy maga a sziget az szuper legyen. Mi ezt az oldalt választottuk, és itt vagyunk, úgyhogy szerintem ez egy zseniális dolog, hogy itt lehetünk, és nyilván az emberek is örülnek ennek. A jövőre nézve is komoly tervei vannak a Radó-szigeti triumvirátusnak, élő zenét álmodtak meg a gasztro élmények mellé. Nyilván van potenciál ebben a helyben, ez most igazából egy ilyen ad-hoc jellegű, tehát tényleg csak egy fél negyed szezonról beszélgetünk, igaz októberig itt tudunk maradni, hála a helyi önkormányzatnak. Meglátjuk majd, hogy milyen időjárás lesz, tehát azért erősen ezek a rendezvények, vagy ezek a hétvégék azért függenek az időjárástól. Jelen pillanatban esős időben is itt vagyunk, hiszen lássák az emberek, hogy nem adjuk fel, és itt vagyunk, és küzdünk ezért. Szerintem mindenféleképpen óriási potenciál van benne, és nem is a mi oldalunkról, hanem az, hogy tényleg folyamatosan itt legyen valami olyan, ami miatt az emberek kijönnek a szabadba. Ami nagyon meglepő számomra, most már azért évek óta mondhatom azt, hogy Győrben egy elég színvonalas vendéglátást folytatunk. Ami itt jellemző, és ez félelmetes számomra is, hogy az emberek eldobják a mobiltelefonkészüléket, és beszélgetnek. Tehát az a környezeti atmoszféra, amit jelen van, hogy igen, kimegyünk a természetbe, nem az van, hogy pötyögünk a közösségi média oldalon, hanem az, hogy tényleges kommunikáció történik. Tehát kijönnek az emberek, egy-két fotót csinálnak, és egyébként pedig beszélgetnek, úgyhogy ez egy ritka lehetőség erre szerintem, úgyhogy ezt ki kell használni. Vida Zoltán hozzátette, kicsit megpróbálják belökni a Radó-sziget szekerét, aztán ha valóban megújul majd a Spartakus csónakház, az is sokat segíthet élettel és emberekkel megtölteni a belvárosi szigetet.